Ebben a mai videóban megmutatom, hogy hogyan néz ki a setupom 2023-ban. Na, hol kezdjünk? Kezdjük ezzel a monitorral. Ez egy Samsung monitor, ugyanez volt az előző setup túromban is, többet nem tudok róla, ez egy Samsung monitor. Második monitornak jó, ugyanis most már 2 monitor van, ugyanis itt van velünk ez az Acer monitor is, ami gyönyörű, és el sem tudom pontosan, hogy milyen, de Acer, azt tudom. Illetve itt van egy laptop, amit nem nagyon használok, de itt van. Fülhallgató, ez egy SteelSeries Arctis 5-ös füles, nagyon szeretem, a legjobb füles, amit életemben használtam, életemben eddig 2-t használtam, de ez a legjobb. Egér ugyanaz, mint tavaly, Spirit of Gamers Pro M6, és a billentyűzet is Spirit of Gamers XK500-as, egérpadnak a márkáját nem tudom, de látjátok, a LED áramlott benne, szóval. Hangszóró, az egy Trust hangszóró, és 2, mert néha kell azt is használni. Itt láthatjátok, hogy vannak itt LED távirányítók, az egyik ahhoz a LED-hez, a másik a gépben lévő LED-hez, ezt mindjárt megmutatom, illetve még van egy LED, de az látszódna a többi rész, szóval ezt nem mutatom, sorry. Itt van a régi gépem, ugyanis új gépem lett. Igen, az új gépem doboza, ne nézzétek. Itt a régi gépem. Ez jó. És itt van az új gépem, srácok. Mindjárt rátérünk arra is. De először nézzük meg, hogy milyen ez a mikrofon. Ez is benne volt a setup túromban, ez egy ki lesz írva a képernyőre, hogy milyen mikrofon. Most már úgy érzem, hogy jövőre egy update jöhet, basszus, lássat. Szóval úgy érzem, hogy jövőre most már egy update beleférne, mivel jövőre lesz 2 éves ez a mikrofon, szóval valami update most már jó lenne jövőre, majd meglátjuk. Ami a 2 darab monitort tartja, az nem más, mint 2 ilyen gyönyörű szép monitorálvány, 1 és 2. Székem ugyanaz, mint tavaly volt, erre is egy update már ráférne, én úgy érzem. Itt vannak ilyen szokásos büszbaszok, télapó, mert miért ne? Ilyen pingvin, mert miért ne, értitek? Meg egy polip, mert ez úgy jó. És szerintem térjünk rá a legfőbbre, amire mindenki vár, a gépre. Szóval itt is van ez a gyönyörűség, hát láthatjátok, nagyon szép RGB világítások vannak rajta, nem tudom mennyire jön át. Az eleje is RGB-vel van világítva, nem tudom, hogy milyen házban van benne. Azt tudom, hogy van benne egy GTX 1660 Super Nvidia GeForce videókártya, egy Ryzen 5 5500-as processzor, illetve 16 GB RAM és 1 TB tárhely. Szóval ezzel már úgy lehet dolgozni, meg játszogatni, streamelni. A cable managementről pedig nem szeretnék beszélni. Szóval ja, srácok, ez lenne az én kis setupom. Gondoltam, év végére kaptok egy ilyen videót, illetve Windows 11 van a gépen, de szerintem erről már itt rájöttetek. Meg van egy gyönyörű szép kis hátterem. Úgyhogy ja, ha szeretnétek jövőre roomtourt, akkor dobjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel, és akkor jövőre lehet, hogy lesz roomtour is. Illetve ide felkerültek ilyen hangszikettelő szívasok, de kb. Csak dísz, szóval sokat nincsen, de valamit csak hangsziketelnek, meg ide került egy szőnyeg. Úgyhogy ennyi, srácok, köszönjük, hogy itt voltatok, remélem, hogy tetszett, találkozunk legközelebb, és mindenki.